Egység önkormányzatának nevében nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit. Államalapításunk és az új kenyér ünnepén. Ezer év történését számos szempontból és aspektusból lehet vizsgálni. Hogyha fellapozgatjuk a történelemkönyveket, akkor láthatjuk azt, hogy a magyarság történelme jó pár száz oldalt elfoglal egy ilyen könyvben. Hogyha az emberi életet nézzük, akkor elmondhatjuk, hogy ezer év mérhetetlenül hosszú időnek számít. Ezen az időn keresztül olyan út vezet, amelyet nemzedékek építettek, hol sikerrel, hol örömmel, hol kudarccal, hol vereséggel. Ez az út volt az, amelyen a magyarság ezer évvel ezelőtt elindult, követve a Szent Istváni tanokat. Szent István királyunk egy erős és független államot akart megteremteni, és ezért harcolt, és ezért küzdött egész életében. Ezer évvel ezelőtt úgy tűnt, hogy Szent István királyunk lehetetlen feladatra vállalkozik. A történelem azonban államalapító Szent királyunkat igazolta. Ameddig népek, nálunk sokkal nagyobb népek jöttek-mentek a Kárpát-medencében, világhódító birodalmak tűntek el a történelem süllyesztőjében, addig a magyarság otthonra talált itt Európa közepén, a Kárpát-medencében. És nem csak mi magyarok, hanem minden más nemzet, minden más nép is, aki hazánkat hazájának választotta. Nem sokára, ahogy a magyar állam megalakult és megalapították, híresek lettünk vendégszeretetünkről és kedvességünkről. Ezt a vendégszeretetet és ezt a kedvességet szeretnénk ma településünk átadni minden kedves lakójának és minden kedves vendégének, aki megtisztelte jelenlétével a rendezvényünket. Manapság nekünk is, a késői utódoknak is van rendeltetésünk. A rendeltetésünk pedig nem más, mint az, hogy megőrizzük és megvédjük a Szent Istváni utat. Tanuljunk más nemzettől, tanuljunk más népektől, de megőrizzük azokat az ősi magyar értékeket, amelyet elődeinktől kaptunk, és amelyeket méltóképpen szeretnénk átadni utódaink számára. Nekünk is vállalni kell, hogy teszünk a közösségért, figyelünk egymásra, annak érdekében, hogy később elmondhassuk, hogy igenis egy nemes cselekedetet vittünk végre, és egy nemes cselekedetet hajtottunk végre. Ha ezt megtesszük, akkor együtt örülhetünk az anyaföld adta javaknak. Ha úgy gondoljuk, hogy emberek életét tehetjük jobbá, hiszen tudjuk, hogy igenis a jövő minket igazol, akkor meg kell cselekednünk az, amiről azt hittjük, hogy jó és nemes. István kora és napjaink kora is egy új világ, egy kemény munkával megteremtett új világ. Olyan kemény munkával, mint ami ahhoz szükséges, hogy augusztusban új kenyér legyen az emberek asztalán. A kenyér a magyarság egyik nagyon fő szimbóluma, táplálékul szolgál egy éven keresztül a magyar nép, a magyar emberek számára. Ugyanilyen táplálékú szolgáltak István királynak az intelmei, István király munkássága a magyar nemzet számára, és elmondhatjuk nyugodtan, hogy ezer év táblatából is azok az intelmek, azok az iránymutatások mértékadóak továbbra is a számunkra. Tisztelt ünneplő közönség, engedjék meg, hogy Jókai Annától, a kétszeres Kossuth díjas költőtől és írótól a következő gondolatokat idézzem. Szent István király azt a fundamentumot adta meg, amire azóta is építkezünk. Ostoba dolog lenne lebecsülni azt, aminek hiányában nem volna mire egyre bonyolultabb jelenkori emeleteinket felhordani. Szakszerűtlen az a mester, aki csak a tetőt tervezi, az alapot pedig hagyja ebek 30-adjára. Bizony az egész hajlékra kell menet közben is figyelni. Még jó néhány szint hátra van, bárha ami kész, azt szépen belaktuk, amit elidegenítettek, megsiratjuk. Javítgatjuk, toldozgatjuk a falakat, a vasbeton elemeket fáradtságos munkával kicserélgetjük, a födém mindig csak ideiglenes, a kupola, amiről ábrándozunk, még a jövő reménye, de az alapító nevét és az alapítás dátumát a hagyomány követve jól látható helyre már bevéstük. Mit is lehet ezekhez a gondolatokhoz hozzátenni? A mi életünk, a mi településünk egy-egy emelet a magyar nemzetnek, Európának és a világnak az épületében. Egy-egy emelet, és hogyha azt akarjuk, hogy ez az emelet
és az a ház jól álljon, akkor keményen kell dolgozni. És ebben a kemény munkában a házra is kell figyelni, de legfőképpen figyelni kell egymásra. Hiszen mindenki munkájára szükség van ezekben a napokban és ezekben a történésekben. Szükség van szegényre, szükség van gazdagra, szükség van olyanokra, akik jól tudnak tervezni, szükség van azoknak a munkájára, akiknek jól áll a kezében a vakolókanál, szükség van olyanokra, akik jól látják az alapot, és természetesen szükség van olyanokra is, akik már látják a következő két emeletet. Mindenki munkájára szükség van. Belőlünk, mindannyiunkból és mindannyiunkért épül ez a hál, és ezzel erre mindig figyelemmel kell lenni, hiszen egymás nélkül semmire sem megyünk. Én úgy gondolom, hogy augusztus 20-ának ez az egyik legfontosabb üzenete. És kívánom mindenkinek, hogy ez a mai színvonalas és színpompás műsor legyen a közösen épülő ünnepi házunknak az ünnepi asztala, amelyet mindjárt körbeülhetünk. Én ezekkel a gondolatokkal szeretnék önöknek nagyon jó szórakozást kívánni a mai napra. Az épülő közös házunkhoz pedig sok sikert, kitartást, erőt és boldogságot. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, polgármester úr, köszöntő szavait! Kedves hölgyeink és uraink, most pedig ökumenikus istentisztelet következik, ahol szolgál